A Protár F4J légvédelmi célrepülőrendszert a Magyar Honvédség Modernizációs Intézet megbízására fejlesztette ki a Rotors & Camps Zrt. Célja, hogy a modern légvédelmi rakétarendszerek éles és gyakorló lövészeteinek végrehajtását, valamint az ahhoz való felkészülést célanyag szolgáltatásként támogassák. A Protár rendszer a különböző típusú célok valósághű emulálásával a repülő- és légvédelmi feladatok harcszerű szimulációját teszi lehetővé. Kiszolgálja a levegő-levegő, a föld-levegő rakétákat, valamint tüzérrendszereket, ezzel támogatva a légvédelmi műveletek során alkalmazandó eljárások gyakorlását és a fegyverrendszerek hatékony tesztelését. A modern avionikai megoldások, a fejlett földi és fedélzeti szoftverek, valamint az egyedülálló elektromos katapult magas üzembiztonságot, flexibilitást és rendkívül gyors rendelkezésre állást biztosítanak a rendszer üzemeltetése során. A Protár F4J kategóriájában kiemelkedő repülési és üzemi paraméterekkel rendelkezik, így számos fegyverrendszer esetében alkalmas a célanyag szolgáltatásra. A rádiolokációs felderítés elősegítése és a hatásos visszaverő felület növelése érdekében a légijármű orrába az X és KU frekvenciatartományra optimalizált Luneberg lencse került integrálásra. A találati pontosság értékelésében az AirTarget 40 méter érzékelési tartományú akusztikus találatjelzője nyújt támogatást. A légijárművön 10 külső függesztési pont található. Ezekre helyezhetőek el a vizuális felderítést segítő füstpatronok, valamint az infravörös tartományban működő rakétarendszerek célelfogását segítő piropatronok. Ezek a payloadok a küldetések során szoftveresen és manuálisan is vezérelhetők. A Protár rendszer kulcseleme a központi vezérlőállomás, amely a repülési feladatok felügyeletéhez és a kiképzési feladatokat kiszolgáló célpályaprofilok rugalmas szerkesztéséhez nyújt hatékony segítséget. A vezérlőállomás a földről támogatja bonyolult harcászati szintű légi célszcenáriók megvalósítását. Ez lehetséges akár 3 célrepülő független repülésével vagy kötelékben történő alkalmazásával. A feladatot követő küldetés és találati pontosság kiértékeléssel hatékonyan támogatja a szakállomány fejlődését. A Protár célrepülőrendszer egyediségét az elektromos katapult adja, amelyet kifejezetten nagysebességű és nagy tömegű pilóta nélküli repülőgépek gyors, egymást követő indítására fejlesztettünk ki. Integrált akkumulátora az energia visszanyerés eredményeként nagy kilövésszám esetén is hosszú ideig biztosítja a töltésmentes üzemelést. Utánfutón szállítható, telepítése előkészítetlen terepen is gyorsan megvalósítható. A Protár F4J biztonságos leszállását és ezzel a gyakorló lövészetek során a légijárművek újrahasználhatóságát integrált ejtőernyő biztosítja. A rendszer széles hőmérsékleti tartományban működőképes, megfelel a NATO harcászati éles lövészetek szabványosított követelményeinek, azaz bármely nemzetközi gyakorló és légvédelmi lőtéren felhasználható. A Protár légvédelmi célrepülőrendszert képességei a magyar védelmi iparág legkiválóbb fejlesztései sorába emelik. A rendszer hosszú távra nyit új lehetőségeket, mind katonai, mind civil alkalmazási területeken. Innováció, rugalmasság, hatékonyság a védelmi technológiában. Ez a Protár F4J.